Jaj. Ernő! Krisztina! Kedves, nyugodjon meg! Szedje össze magát! A szívnek nem lehet parancsolni. Én szeretem a bárót. Az egész lényem tele vele. Feldúlt, felkavart. Jaj, Krisztina, maga bohó gyermek! Az az ember csak játszik magával. Lelkiismeretlen szoknyavadász. Elbolondította magát. Jaj, csak ne lennél olyan ellenállhatatlan. Az a férfias fejed, az a csakos szád, meg az a szép birtok. Jaj, Krisztina kedves, én megígérem, hogy ma beszélek a báróval, és nyilatkozni fog. Ah, nővérkém, ja. Ön a jó hozzám. Nem is tudom, mivé lennék maga nélkül. Csemmi. Krisztinka, maga sír? Nem, mert csak egy múló rosszul lét. Ernő! Jaj! Maser, vonuljon vissza a szobájába, feküdjön le, és takaródzon be! Ernő! Pá! Hoppá! Ó, szegény gyermek! Hát igen. Báró úr, beszédem van önnel. Mondja csak, nem érez egy kis lelkiismeret furdalást? Én? Nem. Miért is? Még kérdezi? Lángra lobbant. Ártatlan lányszíveket aztán tovább lépdel új kalandok után. Ez a mi köreinkben nem szokás. A mi köreinkben, ha egy gentleman reményt ébreszt egy fiatal nőben, az tudja a kötelességét. Én nagyon sajnálom Krisztinkát, de semmiféle reményt nem ébresztettem benne. Ki beszél itt Krisztináról? Rólam van szó. Hát maga is. Mi az, hogy én is? Csak is én. Krisztinánál ez csak a féle bakfis szerelem. Majd elmúlik. De aki az én érett lány szívemet lángra lobbantja, annak aztán, jaj! Jaj! Ne ijesszen, kérem, vacogok, hiszen mégsem tréfa a dolog. Aki rosszul nősül, biztosan fölsül, s nő a szarva már. Ó, nincs mit félnem, ugyebár, hiszen a lényem szende. Segítség! Külsőm oly takaros, szívem oly aranyos, önre vár. Ízlések kitűnő, kérem, ha így csodaszépnek lát. De miért olyan sürgős férhez menni, mire jó ez a hív, mondja hát? Kár lenne az időt húzni, egy szó s az öné ez a kéz. Ez a szó, de nehéz, nincs rá kedvem, bárhogy becéz. Gyere csak, gyere! Jaj, a nő rettentő ravasz ő. Csak is férhez menni, az a fő. Csak is erre gondos, más sose fontos. Férfi sorsa nő! Ha pillantása ebedő, kiveti rád a hálót. S holtig benne maradsz el, sose szaladhatsz, nem hagy ő. Önye lesz majd rajtam koszorú, szívem nem lesz többé szomorú. Ugye bomlik értem mindig a férjem tejbe, bajba már. Ja, Istenkém, mit tudom én, ha szeret, hagyjon békén. Megmondom kereken, én ezt nem szeretem, hagyja hát. El úgy se szaladhatsz, drágám, nem engedem én, te ne vám. Bár reszket a hangja, el fog venni, hogyha én akarom holnaptán. Érzem, hogy ön lesz a sorsom, és bennem meghűl a vér. Remeg és focog is, mint csapdában a kis egér. Jaj! Jaj, a nő rettentő ravasz ő, csak is férjhez menni. Mi csinálsz a kanapémmal? Csak is erre gondos, más sose fontos, férfi sorsa nő. A pillantása emelő, kiveti rád a hálót. Holtig benne maradsz el, sose szaladhatsz, nem hagy ő, itt vagyok. Jaj. Hup! Hup! Oh!
Ne játszunk tovább zsákba macskát. Nézz a szemembe. Na nézd már a szemembe. Tudom, hogy szeretsz, csak nem mered bevallani, de belőlem most már kitör az indulat, a szenvedély. Én kimondom, kiáltom, hogy Tündér királyom, légy a párom, szállj le, billeszárnyon, hajamból összeszűrt aranysugáron. Nézlek, csodállak ájtattal. Ó, ne hagyj el, vígy magaddal felhők fölé. Vagy föld alá. Követlek én akárhová. Tündér király, jön így a párok. Szállj le, szállj fel, illes látom. Ó, szállj le hát, fölmegy fehéren. Szállj le a szívemről, álmaim felme, segítség, segítség!